Na szép jó estét kívánok, én Furiánsz vagyok, és ahogy mondtam, megkezdjük a live-ot. Mindenkit szeretettel üdvözlök, ahogyan ígértem Hogwarts Legacy streammel. Jöttem még egyszer, szóval vannak benne újdonságok, új gameplayek, és az, amit még jó múltkor a egyesben mondtam, hogy a csodálatos lényeket azt majd úgy fogjuk előhívni, egy ilyen kis táskáló. És van egy kis röpke videó, amiben tényleg úgy van, ahogyan én mondtam és gondoltam. Arra is majd ránézünk a karakter csinálásra, átnézzük még egyszer az, ami volt múltkor, és ha bármilyen hozzászólásotok van, szóljatok, és akkor megvitathassuk. Na de nézzük, én már állítom is a dolgot, egy pillanat. One of those. That's one of those. That's one of those. That's What's up, everybody? Welcome to the first Hogwarts Legacy gameplay stream. I'm Chandler Wood, Community Manager here at Avalanche. Egy pillanatot kérek, mert valami vége duplázódik. Na. Meg is van a Bibi. Elnézést kérek. És akkor menjünk is. What's up, everybody? Welcome to the first Hogwarts Legacy gameplay stream. I'm Chandler Wood, Community Manager here at Avalanche Software, and we've got a lot of really exciting stuff to show you today. But before we get into showing you the game and gameplay, I have a few wonderful guests. Egy pillanatot még kérek tőletek, mert egy pillanat. one of those. Andrew, who Nagyon kíváncsi leszek.
What's up, everybody? Welcome to the first Hogwarts Legacy gameplay stream. I'm Chandler Wood, Community Manager here at Avalanche Software, and we've got a lot of really exciting stuff to show you today. But before we get into showing you the game and gameplay, I have a few wonderful guests that I need to introduce you to. First up, we have our community guest host. He brings you the latest and greatest in Hogwarts Legacy content. He's the local Merlin conspiracy theorist. Guilty as charged, yes. One half of Expecto Go, Yeah. James Whitehead. Thanks, Chandler. Yes, I'm James Whitehead of Expecto Go, bringing you guys the latest and greatest in Hogwarts Legacy content. And I am one half of Expecto Go, the other half, my wife Sue, represents that other half. So I'm excited to be here, and thank you, Avalanche Software, for inviting me. I cannot wait to go over this gameplay. I just got to say that. Welcome, thank you for being here. And we've got two people from the studio, just two of the many people bringing this thing together, the magic of Hogwarts Legacy. Game director, Alan Tu, Hello, everyone. and senior environment artist and Hogwarts expert, Boston Madsen. So thank you for taking time out of your very busy schedules right now to sit down with us to help us show everybody gameplay. So what we're going to be showing you today, first, the character creator, because it's your legacy, and you have to create yourself when you get into to get into. Ezután majd megmutatom a tanárokat is, párat beszélünk róla, talentokat, azt, amit múltkor mutattam, azt a kis rövid videót, azt, amit említettem, hogy úgy fognak a lények előjönni, hogy egy ilyen táskából, abból is van, szóval menjünk sorjába. To Hogwarts and bring your whole authentic self to Hogwarts. So we're going to show you that character creator. Then we're going to dive into a tour of Hogwarts, and it's just a small tour of Hogwarts, right? Because Hogwarts is huge. Hogwarts is really big. So we're going to be showing you a little bit, but it's still a lot. So, and finally, ending up with combat. A little taste of combat, a little taste of how all that works. Let's go. Just a little taste, yeah. So we're excited to get there. But again, first and foremost, we need to get into this character creator. And James, with you here, we wanted to let you create this character. So Andrew, who is going to be doing all of our gameplay capture today, is going to be handing you the controller. Oh my gosh. All right, I won't break anything. All right, so what are we looking at right here on this screen? These are your presets. So a lot like other games, there's some initial. Ugyebár lesz egy alapkarakterünk, azt, amit tudunk majd szabni, ahogyan mink szeretnénk, a arcát, a lorát, a száját, a szemét, a fülét, a haját, a stb. Így vannak a alapok, aztán mindig mész, meg itten a arcát, haját, vágás, szem, stb. De azt mindjárt mondom. Settings that you can choose for your character that just kind of get them into like the ballpark of what you want to be, who you want to be, and what you want to change. Oh man. And then once you're in that ballpark, all of the other tabs let you dial that in, be exactly who you want to be. It's our goal with this is to make sure that for anyone that fantasized about bringing themselves to the school for the very first time, that they feel like they have the options in order to represent who they are and essentially bring themselves to Hogwarts or whatever character they want to bring to Hogwarts. Oh my God, and options galore. Do you mind if I try to put myself in here right quick? It's all about you today. Okay. All right. So, okay, yeah, that's me. We're here. That's me right there. All right, so that's step one. We're pretty close, but let's look at everything here. You know, play around with some of these options, like really. All right, so what are we looking at with this option over here with the tab? I see face stuff. Yeah, so a lot of the different faces that you saw in the previous screen, all those faces are choices that you have here. So you can, now you're just kind of getting into the details in your face shape, in your skin color. And then because we knew a lot of people going right in are going to want it right away. Valójában itten állítod be a arcot, hogy hogyan nézi. Szia, neked is Boldog Mikit. Valójában itten állítod be a arcát, hogy hogy nézzen ki egy ilyen vidámabb, mogorvább, stb. A szint,
az ember karakternek a színét, és itt a szemüveget. Even Yeah. though it's an option later in the Nyilván, game, hogy vagy. Yeah. you can collect different types of glasses, put them on later. We give you some options right up front if you want to have glasses for your character. Oh man, oh my gosh, look at the structure of the faces with this. Wow, you guys thought of every crazy. I like that. I don't think my face is that skinny, but I think we'll go with that. I think. Nagyon halk, akkor várj egy pillanatot. Még mindig halk vagyok? Mert most kb. Jónak kellene lenni, de mindjárt rámegyek egy pillanat. A kb. Most a jónak kellene lennie, vagy nem? Vagy most jobb? Mert akkor rakok rá nagyobbat egy pillanatot kérek. Ja, 4. Most is halk vagyok? Vagy most hogy hallod? Pillanat. Akkor várjál. Megnézzük a Hildert egy pillanat. Most már jobb, vagy... Várjatok egy pillanat, akkor így. Nekem már jó. Várjál. Nem, halk vagyok, egy pillanat. Akkor egy pillanat, várjál, mindjárt beállítom. Vissza fogtok egy picit hallani, mert... Kb. Mostan már jónak kellene lennie. Igen. Nem. Vissza, és mehetünk is. You can go that route. And down here is this. Those are your glasses This there. Yeah. Oh, so we started. We could go Harry Potter if you want. Awesome job. Oh man! And this is just some of the options, I'm assuming. Yeah, so through the course of the game, there's a lot of újabb different gép, options that you'll keep unlocking. rakni, So as part of kind of stb. like És gear akkor for the látod, hogy a character, there's beállítások lots of tiszta different más, hogy classes, abban there's even vannak. masks, there's Hát all majd kinds of things ránézek, majd over the course of akkor the game. már... I like how it's all Victorian era, though. Yeah, Like, right it's up front. very Such a authentic. good call. Such a good call. Oh my gosh! All right, so now, we can go fleek on this one with the hair. I spend a lot of time here just like dreaming about my different characters. And what Oh they're gonna my be gosh, the pony. The thing I'm always amazed by whenever I see any aspects of Hogwarts Legacy's character creator is just the texture. And like you even adding the bounce with the hair moving around. Yo, that kind of looks like Hermione a little bit. I'm not even gonna just I'm not fretting. And we can just go, can I go like Tonks purple or green a little bit? Absolutely. Oh. Yo, Tehát, hogy már itt a hajszín this tudod is so cool. változtatni, Oh, I like hogy that. nézzen ki a hajat, That is stb. cute. Szóval Oh, okay, so little behind the scenes. I used to have this type of hair like way back, but was it purple? I wanted silver tips, so that was the closest I got to any color. But oh my gosh, this is so februárban kb. cool. Egy jó 10 So you perc literally csak can a bring karakterra yourself fog majd elmenni. it's a myriad of textures and Igen, different igen, ez a hairstyles Hogwarts here. All right, so Legacy, azt, now amit you get over here említettem to neked, hogy azt, play around with amit some of megvettem the- These are more már, subtle options. és We've got freckles, február moles, 10-én jön ki, different things de like viszont, when it hogyha comes to your megveszed a complexion, like Deluxe darker eyes, Edition, maybe like some shading on the egy cheek. pillanat, ha megveszed a Deluxe Edition-t, akkor 3 nappal hamarabb játszol, szóval én már 7-én már pörgetni fogom. Amint megjelenik, pörgetem, és kb. Egy 24 órás streamet szánok rá először. Aztán lehet, hogy aztán több is lesz belőle, de ez egy olyan vált játék azt, amit rohadtul vártam. Úgy volt, hogy ebből az évben, de kértek még egy kis időt. És nagyon nagy időt szenteltem rá is, mert beregisztráltam egyik oldalra, másik oldalra, Twitch-től kezdve, Twitter-től kezdve, mindenhova, és mindig, ha valami új dolog jön, akkor azt tudom követni, stb. Szóval februárban már majd nagyobb kontentet fogok majd ebből is majd gyártani, játékból, a talentok, talentfal, stb.
Oh man, you guys literally thought of everything with this. I do have a bit of fun with that. And then the scars are one of those options where, you know, Harry had his own unique scar, but you can come in with different scar options. Yeah. Oh, wow. Look at that. I didn't even see that. Oh, those are my favorite. The eyebrow scars. Yeah. Love those. Yeah. You look kind of like, classic. Yeah, you look kind of just like tough. But anyway, so now we're over here. Oh man, you guys, this is so sick. Again, getting more subtle here, you know, really like dialing in that face to really get your... I don't know how revealing I want to be with my facial features now. Just like, yeah, I kind of have a big face. Yeah, my eyebrows kind of sit kind of low. But I mean, literally, you have so many options just starting the game. I feel like I'm going to be here like forever. You and me both. And then this final tab here, this is where you... Ja, ahogy egy picinkot vársz, 2-3 percet, befejezik a karaktert, és akkor ilyen kisebb bemutató lesz a Roxorba, itt sétálni fog. Aztán vége fele egy ilyen kombinációk lesznek, hogy milyen lesz a spell, stb. Nemrég jött ki egy újabb videó, azon egy ilyen nagy montot lovagol, szóval elég szépen van megcsinálva. Az a gondonatok sajnos csak 720, ami én nekem már jobb felbontásban, sajnálom. De mind YouTube-on 4K-ból is fönt van, minden is rohadt szép. You kind of bring your whole character together. You know, this is where you finalize everything. You're not choosing your house here. Okay. That's not yet. That was a theory. But you know, here's where you bring you choose voice 1 or voice 2, which is more kind of a masculine or feminine voice, and then even within that, changing your pitch slider. It's a subtle slider, but you can hear it. That was quite something. And so you can kind of make out the differences. But yeah, you choose which kind of voice that you want. You'll be selecting your difficulty here. For today, we'll just go normal because Andrew's going to be taking us through some of the experiences with combat later. And we can talk a little more about difficulty, yeah, with combat and how that plays in. But I think the important thing here is like if for people who aren't gamers especially, story mode is a way to get into this without being worried about like, oh, do I need to be... Hogy majd, ha ez megjelenik egy pár hét megjelenése után, majd ebből is majd egy nyereményjátékot majd fogok, hogy lehet majd egy ilyen játékot nyerni, ezt a Hogwarts Legacy-t majd. Good at games, like no, just enjoy this game. Az, akit majd érdekelne. Nem tudom, hogy mennyiben vagy a Harry Potter világában. Amazing. What do you think, character creator? We're good? I'm good. Let's explore Hogwarts and let's get... All right, through the magic of using a dev kit, we're going to be loading up a save a little later in so that we can show you more about Hogwarts and give you that taste of combat. All right, Andrew's got some gameplay pulled up for us here. We are starting out, James, there you are. You're wearing the House Fanatic robes from the account linking. Thank you. I do look good. No, ugyebár itt vannak a spellek, mindenképpen a R2-eset, hogyha megnyomod, ugyebár én is karra fogom játszani, nem billentyűzet egérre, akkor úgy tudsz spelleket váltani, és minden egyes spellnél vannak cooldownok, szóval nem fogsz tudni össze-vissza dobálni állandóan. Ezzel a jellel, ugyebár le lesznek majd ilyen elszórt scrollok, mondjuk úgy, majd mutatom is, és ezzel a spell-el, hogyha megnyomod ezt a jobbra a karodon, ezt a jobbra fele nyilat, akkor avval tudod use-olni és előhívni, azt majd mindjárt mutatom. Ugyebár ez a életünk potion, ugyebár majd lesz, hogy tudunk majd gyártani is alkémiás, ez ugyebár majd a finishing move, 2 már tudunk, de állítólag lesz 3. Ilyen finishing, ha ezt telibe jut, akkor egy ilyen nagyobb varázslatot tudsz majd bevinni, majd azt is majd mutatom. Ez ugyebár a potion
fogsz tudni bájtalakat csinálni, pontosan így mondom, és fogsz tudni, hogy például erősebb varázslótjaid legyen, gyorsabban töltődjön ez, lesz, hogy kevesebbet hasonlál akármilyen varázslat, de az van benne, hogyha csak egyet fogsz tudni használni, szóval nem lehet az, hogy most megiszod, hogy erősebben fogsz varázsolni, aztán, hogy a védekezésed nagyobb lesz, hanem csak egy fog állandóan neked hatni. This is our first look at the Hufflepuff Common. Egy pillanat, és ez itt a kis minimap. A minimapon azt, amit majd tudni kell, ugyebár questet, ha veszel fel, akkor azt fogja mutatni pontosan merre mennyi. De ha például veszi fő két questet felveszed az elsőt, fogja mutatni, ha felveszed a második questet, nem a elsőt fogja mutatni, hanem azt, amit utoljára vettél föl, szóval a másodikot fogja, szóval ezt ne tévesszél meg, de azt majd fogod tudni majd itten váltogatni, majd arra is majd rátérek. Dorm room, I'm assuming. I mean, dorm room. The dorm room, Yeah, yeah. yeah. This is awesome. Ha lássátok ezt a talárt, ezt tudjátok megszerezni, ezt a ruhát, ha csináltok Wizard World-ön egy akontot, ottan az összes kérdésre válaszoltok, a kérdések szerint beosztanak téged egy házba, az lehet Gryffindor, Mardegár, Hugrabuk, vagy pedig Hollóhát, és megkapjátok a talárját. És ha végig mentek a egyes kérdéseken, megkapjátok a patronust, hogy milyen lesz majd a játékban, és a pálcád. Ez. Ha valaki nem venné a Deluxe Edition-t meg, mert ha valaki azt megvette, akkor az kap egy másik fajta ilyen fekete, szürkés, ilyen halálfejes talárt. But Alan, Majd arra is majd what are we rátérünk. seeing right here with the UI? Because this is our first look. Yeah. So right now we know there's been a lot of questions about the HUD because this is the first time we're showing it. So kind of going over it from right to left, on the bottom right is what we call our spell diamond. So those are, everything that you see in it are slottable spells. So we have over 20 slottable spells that you can earn over the course of the game. Okay. Okay. And that's where the player can place them and use them and access them very quickly. To the top left of that is, you'll see the D-pad, and on the left is an eyeball, and on the right is a bit of a grid. So the eyeball is an example of one of, not a slottable spell, but what we call an essential spell. There are certain spells that are used in very specific contexts, or that we just want on the controller at all times, and Revelo is one of those. That's left on the D-pad. On the right on the D-pad is that grid represents where you might slot spells. And so right now, today, we're not going to be going into the spell slotting menu because we feel like there's a lot of spoilers there, you know, like what are all the spells and what can we do? I would like spoilers, but I understand. But we do want to make sure there's still some goodies left to share with everyone. And then on the left side, that thing that has the L1 button next to it, that's another thing where we don't want to spoil, but basically that's where you access your tool wheel. So there's a lot of magical tools that you're going to be kind of brewing and growing over the course of the game. And so that's where you would access them rapidly, is our tool wheel. Okay, cool. There are a few things that I left off the table on the right. The green bar is your health, and basically there's a potion next to it. That's how you might heal. The bar above it, we're keeping a secret for now. I apologize. And all the way on the left is our mini-map with a kind of overhead view of where you are currently in your common room that updates as you travel through Hogwarts and beyond out into the world. And for those fans out there that aren't a huge fan of mini-maps, because we know they exist, there's also options to remove the mini-map and turn on or off different elements of our HUD. Really immerse yourself. And we'll go more into the spells as we get into combat, but that's kind of, that's what you're seeing there. And this is our HUD. Also, Andrew's giving us a good look over here. I want to call out, I'm a big fan of the bedside tables in the dormitories. Very nice bedside tables. They are nice bedside tables. Yeah. The honey-colored wood was mentioned in the writing. It's part of lore. It's part of lore. There we go. All right. So now we're walking out into... We really tried making these low-ceilinged dorms to give you that Badger set sort of feel. And the first thing I know is the music. The score is amazing with this. Gorgeous. And I'm calling it. Ez ugyebár a Hugrabugnak a háza,
ugyebár van idő is, majd arra is majd ránézünk, van a Gryffindornak, Hogwartsnak, Mardekárnak és a Hollóhátnak. Ugyebár tudni kell, hogy a Mardekár az víz, Hogwarts az föld, Gryffindor az tűz, és a Hollóhát az a szél. Na. Out here, this is unique music that you're hearing for the Hufflepuff Common Room. Go back to those Common Room videos we released, you'll notice the music's a little bit different, and that is entirely... Ez, amit mondtam, hogy minden egyes zöld ilyen lámpásnál, ez majd lesz majd nekünk a fast travel, ez az egyik. A másik még, ha majd rátérünk arra a könyvre, ahol vannak explorerek, hogy a mappot, hogy felfedez, ezt mindenképpen use-olnod kell, mert csak akkor fogja elfogadni, hogy azt a területet már bejártod. Azért is kapsz XP-t. entirely intentional. We just want to welcome you to your common room in every single house, just a little bit differently. So you can customize that experience right away. Oh my gosh, that's so awesome. Look at that. So I mean, beautiful design. We could spend like the entire rest of the stream just in the common room here and talking about it, and I'm sure Boston and James could be like just geeking out over it. All the details come from J.K. Rowling's writings for this common room. The round doors, the hanging vines, even the dancing badgers on the fireplace. It's got a real earthy vibe. Yeah. It's very, very earthy. Which is like elements for each of the houses, Yeah, right? Like Hufflepuff is earth, Ravenclaw's air, Gryffindor is fire, Slytherin is water. We Wow. really leaned into that for each common room. Wow. So it feels earthy. We've got a little earthen passageway. That's what we were. Hopefully, it should feel very familiar. Yeah, it does. It does. but I know you don't want to leave, but we're gonna be leaving. Thank you. I understand. Whoa, the sound effects though. Like, looking back at the past trailers, it was just music, but kind of hearing how Hogwarts is now. It's so cool. Very tactile. Yeah. Andrew's Most going to make kérek use rá of one of valamire. our spells, Revelio. Use Revelio right here, because there's a little magic going on. Na, az, amit említettem, hogy ezzel a szemmel, az, amit így láttok ilyen halványon, vagy pedig látni is fogtok, de hogyha nem lássátok, akkor azt majd fogja majd a játék direction is mondani, hogy akkor ilyen hangot fogtok hallani, és azt fogjátok, az fogja jelezni, hogy közel van. Use-olod. Ezért is kapsz XP-t, 80 XP-t, de lesznek olyan ilyen scrollok, mik adnak majd ilyen kisebb küldiket. És ugyebár tudni kell, hogy minden egyes kisebb küldi rásegít a játékra, hogy más-más varázslatokat is tanulhatsz egyesekből, és minden egyes varázslat kinyit egy ilyen, ha megtanulsz egy varázslatot, akkor kinyit egy ilyen másik sidequestet, mondjuk úgy, és akkor mehetsz arra, és akkor ilyen több lehetőséged van. Menjünk tovább. Notice a little something. Yeah. So these are something that we kind of interchangeably call Revelio pages or lore pages. And you'll notice a bunch of things pop up on the screen. Yeah. You see that we got some XP for it. Ez még a And you can achievement. also see that we've advanced something called like a field guide Majd challenge. arra is majd rátérek. So I Itt want to lesz a talk about that a másik. little bit. So we had to ask ourselves, what? Continue, I'm sorry. Continue. There may be something you may or may not be able to tickle there. Yeah. But in our game, we had to answer the question, you know, we're a late fifth year. What does that mean? How do we catch up to the other students? Okay, okay. And so we have an answer to that question, and it's given to you by the staff. So there's something that we call the Wizard's Field Guide that's granted to you early on in the game. PVs ment le. And the Wizard's Field Guide is how you actually work on catching up with the other students. So Andrew, if you hit pause És for me up most here, before we push forward a azt, little amit bit, you can említettem. see in our pause menu, it's got this book theme. Wow. Na, az, amit én említettem a könyvet, mert ugyebár mink nem elsősként kezdünk, hanem, ha jól tudom, 5 éves, igen, 5 évesen, és a mágia ügyi minisztériumtól kaptunk egy ilyen könyvet, mi nekünk abban segít, hogy felzárkózzunk azokba évekbe. Questek, az, amit említettem, hogy hogyha fedező fő dolgokat, akkor ez itt fog megjelenni. Talentok, ugyebár a mind sztorikkal fognak majd unlockolni.
gírek vannak, azt, amit mondtam az első videóban, hogy lesz egy itt tudjam XY felszerelésed, azok majd fognak adni plusz statokot, tudsz te is majd csinálni, és a statokot tudod majd változtatni is, és majd bizonyos ruhákból, pálcákból majd fogsz tudni belerakni dolgokat, hogy erősebb legyen. Ez collection, hogyha iket fogsz majd megtanulni, lesznek inventárok, a dolgokat majd szét fogod majd tudni majd szedni, és ugyebár itt majd mindig annak a jele lesz itt, amilyen házban vagy. Na. That's your Wizard's Field Guide, and you can see your house kind of crest in the middle, overlaid yeah. over it. Okay, Right? And you okay. can see that on your level as well. So that the field guide has this magical property of looking out into the world around you. And the reason why it's on loan from the Ministry of Magic and the professors So have cool. granted it to you as a late fifth year student is because they want it to help you catch up to the other kids. And its magical property is to discover different opportunities to learn and grow all around you. So the way it works is, as you discover gameplay in the game, it actually recognizes that as a challenge, which is kind of On the bottom. locked into there. Okay. And Andrew, if you go in there, you'll see different types of challenges that are combat challenges, quest challenges, exploration challenges. Na, ez amit én mondtam, hogy minden egyes dolgokra kapsz XP-t is, de százalékot is, és minden egyes, ha 100%-os, akkor több XP-t is kapsz, achievementeket is. Például a combat, az minden egyes varázslatnál majd fognak tanítani, hogy mit, hogyan használ. Quest az quest, a exploration az, amit mondtam, hogy a mapot felfedezzük. Ez az, amit mondtam, hogy minden egyes helyen el van egy ilyen kisebb scroll szúrva, és azt föl kell fedezni. Ezt még annyira úgy nem jöttem rá, de erre is majd ránézek, mert ez ugyebár a szükség szobája a videóban, ottan valójában ottan te neked a helyed lesz, te neked a főbázisod, vagy ott, ahol majd fogsz tudni potionököt, ruhát gyártani, saját házas, stb. Challenges. And you can see field guide pages are on there as well. Yeah. So 1%. We unlock that one field guide page. that entire category is one of the ways that the book itself kind of fills out into the school and spills out into the school and kind of hides itself with different types of challenges and different things to do around the school that you're actually going to interact with. Valójában ezért is egyrészt így, hogy mint tetszik is a HOGWARTS is, mert nem csak arról van szó, hogy végigfussad a sztorit, de azért, ha szeretnéd felfedezni a dolgokat, akkor el tudsz vele játszodozni, mert ugyebár a Roxford hatalmas, nagy, és annak benne nem csak erre rejtett ilyen scrollok, de ha a mapot figyeltétek, annak a ládák is, minden egyes ládákban vannak lootok. A lootok neked segíthetnek, vagy nyersanyagot adnak, vagy pedig valami öltözéket, mert ugyebár majd arra is majd rátérek, hogy vannak öltözékeket föl tudod upgrade-elni, tudsz belerakni dolgokat, minden egyes öltözék valami plusz statot ad, ugyanúgy, mint a pálcáknál, majd arra is majd rátérünk ezután. To help you grow as a wizard and practice your spells. And so that thing that we just saw is not just a field guide challenge and a way to earn XP, it's also something that that players can use to learn about the school as they're traveling around. They spot these little secret facts and they can kind of play a little bit of a game discovering all of them, and there are over 100 field guide pages just in Hogwarts alone. So. Little glimpse of the grand Yeah. staircase Yeah. here. We're not gonna- Circular staircase. All the match the tower. portraits. Yeah. And I did notice the blue flame just ignite right there, which was so cool. Yeah. Oh man. Fast travel points there. House hourglasses. We had to. How much fun was it designing those and putting all Oh, those they're in there? gorgeous, but Az, amit tudni kell, ugyebár mostan itten a Harry Pottert hozom elő, minket ez nem fog befolyásolni a házok között a pontok. Ezek valójában ilyen mellékekesek, ebben nem kell majd foglalkoznunk.
But That they're there just like in the books, Yes. right It's next a to nod the to Great lore. Hall. it's a nod to Yeah. lore. House points is not a core mechanic or system in the Yeah, game. It is we didn't turn it narratively. into like It a gameplay system, but it's definitely present throughout our narrative. And there are lots of choices stb, where we want de to az nod nem to fogja things a that sztorit aren't necessarily gameplay befolyásolni. systems, but we nod to them as part of the narrative. Over to the right Part of the there, Wizarding Andrew World. was teasing. That's the Great Great Hall Hall. over Yeah. through those doors. Again, we're not going there. He's just kind of like, no. Cool, cool. Here's another collectible page. You know, just Okay. again showing you like just these things around Hogwarts that you Talált can egyet, do and pick up and. elődjött, That's a XP. shot straight from the trailer too. Just that part right there. I recognize It that. might be Ezt a megnézitek majd, erre is majd egy külön spell majd fog körleni. giving you a little fan service here with callbacks to those. So And this must be summertime, because I noticed these are the summertime windows. Itt These is windows will change with the seasons. Yeah, the detail they put in this is kind of it. I get surprised by it all the time. That's didn't a even know that was a sentient thing. magic castle. So Oh man. And we're going out. Look at that. This is where the students would normally kind of congregate, Rohadt szép, just nekem nagyon tetszett. kind of chill out, play, meet each other outside of the Great Hall before and after meals. And I love the way that when the castle interconnects to, that it interconnects outside, inside. There are pathways on both sides of things, so you really get a sense of scope Yeah. to how big this castle And when is. you see things like you'll notice a bridge over there. That's a place you can go to and cross. Pillanat. And I love the way that when the castle interconnects to, that it interconnects outside, inside. There are pathways on both sides of things, so you really get a sense of scope. Na ez, amit mondtam, hogy ez szerint fogja majd értékelni, hogy felefedezted. Mert ez mindenképpen use-olnod kell, vagy pedig mellette elfutni. To how big this castle And when is. you see things like you'll notice a bridge over there. That's a place you can go to and Itten cross. majd Like everything lesz egy everything that you see is a puzzle. place that you can visit. Mindjárt Wow. mutatom is. Pillanat. tried so we put a lot of effort in making it feel really alive. Not just with student population, but even just the greenery and stuff. It's Scotland. Yeah. And this castle's been here for hundreds of years, so just kind of the moss and all the trees that have overgrown it and Oh my gosh. that landscape. Ugyebár itt van itt 4 jel, egyik itt van, és ahogyan jöttél a hídra rá, ott is volt 2 jel. That's This Scottish. location might look a little familiar to you. És itt van a puzzle. Ez. I thought És ha I közelebb recognized mész it. I hozzá, believe akkor this is from tudod majd use-olni. the Spring ASMR. És itt And egyik yes, so that puzzle. puzzle right there, that view, Andrew is taking us right back to I am that. going to tell Andrew not to interact with that puzzle and to keep moving on. We can't spoil everything. We can't give you everything, right? Hogwarts So- contains a Ez lot of itt secrets. rohadt szép, ez itt a sarkany. Oh my God. But this is this grand entryway right here coming down into a really kind of central area. Yeah, we're coming upon the central hall, and we pointed out the greenhouse outside, and we'll notice when we get down there that it's on the right. This is a big hub of the school. Like it's a big castle, A zene but is jó benne, ez a it is designed so you shouldn't get very lost. This is kind of a grand central station. I love that that. I love each that. direction, you know, it's green over there, so the greenhouse is over there. Transfiguration Courtyard, you know, the library straight ahead. So it's kind of the hub Oh my of a God. lot of the castle. Even the color visually, you can just tell, okay, green, Oh, green, go that greenhouse. way. Oh my God. A lot of it'll be subconscious, but Yeah. it'll help you really learn the castle and feel like you know your way around. That's not to say that it's easy to learn. All of us here still get pretty lost in it It on a is a daily castle. basis. It It's a is. castle. Great point. I love that Andrew's definitely teasing a lot of things here. I'm noticing he's swinging the camera this way and that. Yeah. He's got this grin on his face over there that's just like, yeah, I know what That I'm statue doing. I know is what I'm from the reveal trailer. There's that dragon. Oh my God. This is another location where the students will gather. Ezzel a jellem majd így fogja jelölni, ahol lehet fő majd questet. And just kind of chill out. And an opportunity to talk to somebody, get a Yeah. quest giver here. Is everything all right? Yes, I'm sorry. I'm Nellie, by the way. I'm just so excited that the Daedalian keys are back. The what keys? The Daedalian keys. Surely you've seen them flying about.
Rumor is that a former headmistress, Professor Moll, conjured them to protect the contents of certain locked cabinets years ago. Persze, már könyvtárban van szóval én 72 óra hamarabb, vagy 3 nap hamarabb játszom, mert 10-én jelenik meg rendesen, de hogyha te előveszed Deluxe-be, akkor 3 nappal hamarabb játszhatod. Szóval igen, már a könyvtárban pihen, és így számol vissza, hogy még hány nap van, még 60, nem tudom mennyi, 63, 64, alagyan úgy. De igen, elő van rendelve. Ez is, bögre is, 3D puzzle az éppen szemben van velem a szekrénynél, meg a többi. Azért is mondom, hogy 3 nappal hamarabb, ha játszom, mindenképpen egy hosszabb streamet szeretnék, az beton biztos, azt hittem, ha egészségem úgy akarja még minden, és azután egy ilyen, ilyen március körül mindenképpen ebből lesz egy nyereményjáték, vagy pedig február vége fele biztos lesz, hogy az, aki nyerhet egy Hogwarts játékot. Ha nem több. Úgy mondtam, hogy február 7-én én nekem szabadott, és addig az a február 7-től, egy hét az nálam a szabad az lesz. Szóval ottan szerintem lehet, hogy még hosszabb is lesz majd a stream, mert például elmegyek enni, stb. Szóval ezt mindenképpen úgy szeretném, hogy minél jobban, 100%-osan, és minél több olyan utatni, hogy az, ami jó legyen, mert ugyebár utána néztem a dolgoknak, vannak bizonyos ládák, mit csak vagy olyan talentot tudsz kinyitni, hogy nem lát téged a láda, vagy pedig poisonál, szóval minél több kontextot szeretnék ebből gyártani nektek. Professor Black couldn't be bothered to disenchant the keys, and they appear. De ugyebár még azt is kell róla tudni, hogy ezt ugyebár van 4 ház, és minden háznak van egy ilyen fő embere, az, aki téged a sztoriba segít. De minden egyes segéd más-mást ad neked, minden egyes válaszod, mert 3 válaszod lehet, ugyebár lehetsz neutrál, vagy mész arra, vagy pedig rossz, rossz jó, a döntések befolyásolják a sztorit, szóval 3 kimeneteled lehet, és közben 4 fajta dolgot tudhatsz, szóval nem mindegy, hogy most melyikkel fogsz itt tudjam barátkozni, egyik ezt ad, másik azt ad, arról is majd beszélünk jobban. Szóval az, amit tetszik benne, hogy hasonló mód van benne, mint például most előhozom a Witcher, például ott is 3 fajta válaszod lehet, hogy mert mindegy egyes válasznál te neked egy bizonyos questet majd fog kinyitni például. Szóval ezért is nem mindegy, hogy melyikre kinek hogyan válaszol, stb. Szóval ezért is logikus, hogy mi minden házú szeretnék játszani, szóval mind a 4-jel végig meg biztos. Időtől függetlenül mindenképpen hugrabuggal fogok kezdeni, mert csináltam azt, amit említettem a elején a kontot, szóval mindenképpen ebben fogom kezdeni. Elsőt, azt mindenképpen hugrabug. Második, az majd Mardekál lesz, de azt majd így megszavazzuk, és akkor majd úgy fog, vagy lehet, hogy lesz úgy, mert vannak benne szívek, hogy játszok itt ugyan egy XY órát ebben, aztán játszok XY órát a másikkal, mert ugyebár majd vannak benne tiltott átkok is, ha többi, akkor azt egyik úgy, hogy akkor egy ilyen rosszabb varázsol lesz, szóval akkor adjuk úgy, hogy jó is lehetek, még rossz is lehetek. Here every few years. You should try to catch one. Why would I do that? Each key will lead you to a locked cabinet somewhere in the castle.
If you can manage to get the key into the Jaj, cabinet lock, not an easy task, mindenképpen happy you az a may find a reward. 24 óra, az ahogyan megjelenik, és én játszok is. Az lehet, biztos, azt. Perhaps I'll give it a go. I hope you do. In fact, I think I heard one of the keys in the... Voldemort utódja nem lehetek, mert, vagy nem leszek, mert Voldemort 1920 nem tudom mennyibe született, ha jól tudom, vagy 1900 után született, és 94-ben halt meg, vagy hogyan, szóval itten még Voldemort még nincs, vagy se tudom, de viszont vannak halálfalók benne, szóval már, de majd ránézek, mert ugyebár itt arról is szó van, hogy sötét mágia ütötte föl az orrát, annak a lázadó goblinok is, azt is le kell állítani, szóval ilyen lesz ez is, az is, szóval ilyen látok be benne fantáziát. A többit azt már rájuk adjam a készítőkre, mert az van ezzel a játékkal, hogy sokan Harry Potterhoz hasonlítsák a játékot, nem szabad. Az van benne, hogy ez egy varázsló világ, amiben a Harry Potter játszódott, szóval mindenki felejts el azt, hogy most Harry Potteros játék, nem. Ez egy varázsló, világos játék. Mindenki a YouTube-tól kezdve, a Discord-tól kezdve, a csoport, ott a Warner Bros-os nagy csoport van, a Hogwarts Legacy-nál, mindenki a Quidditch-el van elakadva, Voldemort-a, lesz egy Gringotts bank, lesz, de sokan keverik, mert valójában mink 1800-os évtől kezdünk, valójában itt minden más ugyan van. Nekünk egy varázsló világot adnak, amiben te csinálsz egy karaktert, és te játszod a saját varázslódot, szóval nem szabad a Harry Potterral összekeverni. Igen, mi kettő varázsló világból, de a Harry Pottert azt rakjuk félre, a Quidditch meccset is, stb. Ez egy ilyen külön nyílt világú RPG és varázsló, szóval ne hasonlítsuk a Harry Potterra. Mind a kettő egy varázsló világ, de ne keressük benne a Harry Pottert, mert nagyon sokan azt írják, hogy lesz-e benne ez, lesz-e benne az, Voldemort lesz, ezzel lesz, azzal lesz, stb. És sokan aztán csalódnak, mert azt hiszik rengetegen, hogy a Harry Potterral fog kapcsolódni, pedig nem. Astronomy tower. You should listen for them. So those kind of side quests are really, it's a cool way to interact with your fellow students, with perhaps other teachers, with, various things like that, as well as teach you some more of the secrets of Hogwarts, I think. There's a little bit of that. Absolutely. Yeah. So the students are a way to kind of like flesh out the school opportunities around it, what we can do, and then those interactions, different interactions with different characters can also offer different... Az, amit említettem, hogy most vettetek föl questet, jelzi, hogy hol a quest, és jelzi a utat is. És ugyebár, hogyha most vesztek fel egy másik questet, azt is akkor a másodikot fogja jelezni. Nem ezt, azt, hogy most vettetek föl, hanem a másikot. De itten majd tudod majd váltogatni, hogy melyiket akarod. Choice points for the player, and then some of those things idáig a can grafika affect things nekem game-wide. Some of these rohadtul affect tetszik, a characters' kombinációk lives, is majd tetszeni the fognak, ending of majd the game. arról is majd And beszélek. sometimes it's just about you being a little bit of a nice guy or just being a jerk. Yes, absolutely. So the scale really varies, but those opportunities exist for the player. Wow, look at this. This is the Dada Defense Against the Dark Arts. Power. Which this is one of my favorite locations in the castle. Just visually, you come in here and just the richness is there. Very iconic, very unique to anywhere else in the castle. Somebody else that we can talk to, notably a younger student. Yeah, she looks like a first year or an 11-year-old. Are you all right? Don't you know who I am? Zenobia Noak, the girl whom everyone at school hates for no reason.
Nem tudom, hogy ti mennyire halljátok így, de ugyebár új a gép, még minden, és a fülesembe vízhangzik, ugyanúgy, mint egy teremben beszélne. Everyone hates you. Így Why? Because vízhangzik a Hogwarts is full of teremtől. bullies and spoil sports. Leander Pruitt's one of the worst, that no-talent moon mind. I wanted to make some new friends, and so I brought my collection down to the common room. My gobstone collection, that is. I was hoping someone would want to play. Are you familiar with gobstones? Little balls, like marbles. Grand game. And if you lose, they spray you Igen, with a akkor jó. foul-smelling Akkor liquid. jó. Annak örülök, mert nem tudom, hogy nektek, hogy adját. I haven't much interest in a game that sprays you with szépen. odors. Only if you lose, which I never do. Or at least, not often. People can be so cruel. Just because they're sprayed all over with smelly gobstone spit, it's their own fault for losing. Imelda is one of the worst losers. Everett and Astoria are terrible as well. And now those poor losers have taken my gobstones and hidden them in very high places all over the school. Sounds as if you caused the smelly situation and they responded accordingly. I didn't make the rules. Anyway, I can't work out how to get them back on my own. I don't think I know the necessary spells yet. I need someone, perhaps a selfless and talented fifth year to help me. I'll see what I can do. I'd appreciate the help. If you do find all of my gobstones, do come and see me again. I'll be back to playing Snake Pit and Jackstone by myself in no time. I love that interaction with her because there's so many ways that you can go with that. You can you can feel for her. You can be a jerk to her. You can be like, Gobstone sounds awful. It sounds like you're just mean. Like, Yeah, and your opportunities to be mean there aren't over. So, they can. Lássátok, már a másik questet mutassa. Nem a elsőt, hanem a másodikat. Már át is váltotta rögtön. Szóval, ha most vesztek fő, például van 1, 2, 3 quest, akkor nem a elsőt fogja, hanem a utolsót, azt, hogy utoljára vettetek fő. Azt fogja mindig mutatni. És ebben majd tudod állítani, hogy melyiket szeretnéd csinálni. Continue. that's a good example of the... Gobstones too. I know people are gonna ask. Gobstones playable? They mentioned it, right? Yeah, so yeah, És a másik még az, ami jó benne, de azt majd tik majd eldöntitek, azt majd mondani is fogják, hogy ezek a mellékküldik valamelyik NPC, ha fogtok majd tanulni mágiát, akkor majd fogadni plusz mágiát, vagy pedig a mágiát egy picit jobban felfejleszti, stb. És azért jó csinálni a mellékküldetéseket, de ez mind rajtatok fog függni, mert sok játék olyan, hogyha csinálod a mellékküldiket, akkor a történet is más lesz itten, de a mellékküldik elvisznek téged egy bizonyos részre, de viszont a főküldéhez mindig vissza fogsz menni. A főküldinél csak a válaszotok fogja befolyásolni, a mellékküldik nem, a mellékküldik csak hozzá adnak, hogy itt tudjam jobb varázslót, hogy legyen jobb cuccod legyen. Szóval a mellékküldik nem befolyásolják a játék, vagy hogy a Mind Story-nak a menetelét, a válaszait fogják. A Mind Story-nál a válaszot fogja. Mellékküldik csak téged fognak erősíteni. Gobstones is one of the things that is not playable in the game. I know we've had to rip the Band-Aid off on a few things. Honestly, it's an amazing thing on the franchise how many things about this is one of the things that is not playable in the game. No, ez az idős hölgy, ez fog minket majd tanulni a sötét mágia kivédésére. I know we've had to Valamikor rip the Band-Aid off on a few. minisztériumban dolgozott, de ugyebár nyugdíjba vonult, de valami véget visszahívták őt itt ide, hogy minket tanítson. Things. Honestly, Tudjuk milyenek a idős it's an nők. amazing thing on the franchise how many things about this, like
like speak to us as fans and that we want to turn into gameplay. And there were calls that we had to make over the course of production of kind of like which things we will and won't include in the bucket, just kind of for the overall health of Wizard's the thing. chest. Those are things that aren't. Éppen itten mondták, na itt most Szépvel, hogy vannak mellékküldik, míg például a Gobstone-nál, hogyha most összeszerzed a dolgokat, mert ugyebár elindítasz egy mellékküldetés, az egy, lehet, hogy fogsz kapni 3 mellékküldit, hogy komplet azt a mellékküldit megcsináld, de éppen azt megcsinálod mind a 3-at, és fogsz kapni egy varázsló ruhát, itt tudjam XY statokkal. Featured. Aren't featured. So, they're featured within the world. Right? I'm glad they mentioned Ez, they're amit én a part of the wizarding mondtam, hogy world. ez csak Every neked single jó, time there was hogyha something that mellékküldiket is fogod csinálni. regretted because we couldn't Itt lesz fönt egy másik scroll. include it. We also tried to figure out a way to make sure that it was It included in the wasn't. narrative, included in the stories, make sure that there's a way to kind of like acknowledge it, touch it, you know, and make it feel like it's definitely part of the world. And I know here too, we're I see your like, reaction. Valójában itt úgy lesz, hogy a mellékküldik segítenek neked, hogy jobb cuccod, jobb varázslót vagy fejlet, de a fő küldit, a választataid majd fogják, mert ugyebár a fő küldi az a te neked a társaidra majd fog alapozni azt, akit te választod, mert ugyebár a Mardekárnak a fő embere, az majd a tiltott átkot fogja nekünk megtanítani, a Klúciót, a Avada Kedavrát és a Impériót, már arról is már van szó, a Hugrabugnak a fő embere a csodás lények befogásáról lesz majd, a Gryffindor és a Hollóhátról arra még nem tértem úgy annyira rá, de ezt a kettőt tudom. Ugyebár az, aki lákolja a csodálatos lények, vagy pedig a Dumbledore titkát, abban a csávó, az Hugrabugos. És annak van egy ilyen kisebb táskája, és abból hívja elő a lényeket, stb. És itt is ugyanúgy lesz egy táskád, amivel majd be fogod majd fogni. De majd erre is majd rátérek. I was like, we're in the Fist Against the Dark Arts class. I recognized that staircase to the left where we were just at. Andrew was walking by. I also recognized the dragon at the very top. Oh my gosh. being in a classroom, I think this is a good opportunity to talk about how classes work, because we've gotten a lot of questions about that. Is it a schedule-based system? Is it, so tell us how classes work. Yeah, so ultimately decided not to go the sim route. So I think like one of the speculations was, is there time of day and you know, that kind of thing. Like, can I miss class at this time of day? There is a day-night cycle. Yeah, there is a day-night cycle, but everything is very narrative-based. And so there's a big mystery going on in the world. There's something happening in the narrative, and we essentially see it as kind of like chapters in that narrative, each chapter of which has a set of missions that you can choose between as you're progressing through the game, and classes fit within that structure. So there are mainline things that the players have to do, and then classes also appear on the sides as well as optional things that help you advance your spells. It's absolutely true that classes provide all of your major tools throughout the gameplay, your spells, your major abilities. You get to know the professors. Each one of them has these bespoke kind of events and moments in those missions. And then there are also additional opportunities outside of that through kind of like side classroom missions, essentially, where you can learn additional spells or things that you need in your adventure and also get to know the professors better. And I just want to call out something that Andrew's been kind of showing off, ways to kind of interact with the environment and just engage with the world. And, you know, maybe down there he's sipping some tea with the Victorian high, you know. High society. High society. And it's no wonder you like this area, because we built it for like the purebloods and the Slytherins. Oh, come on. Well, like, speaking of lived in, like, the sound effects again, the chatter of the communication that's happening and the footsteps, like, it just makes it feel more alive. Little events like that, the brooms going by I just saw a broom overhead. go by. Love that. The data tower was one example, but no two hallways should look the same in Hogwarts. It has a lot of personality. Every hallway should be a little bit different, and that's mostly to help orient the players, or help you not get lost. But this is Hesperus Hall. That's a little nod from the Marauders, a name that came from the Marauders map.
But every hallway will have a little bit of a different personality and personality. I like that because Yeah, it a gives lot of it does like character. Hogwarts has character. Hogwarts is its own character no matter where you go. Yeah. Feels just a little. Na, itt is úgy van, hogy egy bizonyos mágiának kell lenni, hogy unlockold tovább, hogy te tudjad, vagy hogy be tudja ide menni. Vannak bizonyos házok, most jött ki egy ilyen pár perces, egy ilyen 20 perces, vagy mennyi ilyen új képek vannak benne, házok, terek, stb. És bizonyos házokon vannak ezek a lakatok. Azok a lakatok azért vannak rajta, mert egy bizonyos levelet el kell érned, hogy te oda majd be tudjál menni. Sok helyen, ha végig nézitek a egyes kisebb videókat, ahol a helyeket mutassák, házakat, vagy akármilyen kisebb kunyhókot, vannak rajta lakatok is. Ugyanígy világítanak. Azok is ugyanúgy majd egy XY levelnél fogsz majd tudni vagy oda menni, vagy pedig ottan valamit csinálni. A little bit different. Yeah. a sentient castle full of magic for hundreds of years. Yeah. It's going to kind of And grow full and of, develop. Oh, I heard something. Yeah. Speaking of characters, Speaking of TVs. magic, Mr. Magic himself. Ez a Poltergeist. csintalan szellem. You know, we talked about building on lore too. I know there's that statue is over to the egy side. van. That's Do you know who Egyik that itt, is? másik itt lesz. Lachlan the Lanky, Yeah, and he's yeah. got his bowtruckle Truckle. friend. And I think if Tudjátok, a players másik don't itt know, lesz. there's another Well, Revelio page there. Yeah, there's a map of Térkép Argyleshire. is We nagy, know that szép, that szóval- lady hides there. Hide Nagyon nagy behind lesz. it. That's right. The third book. És But most lesz sometimes itt a majd hallway a has personality by how kombinációk, it hogy looks, or we just milyen pass a spellek music vannak, ahol hallway where the hogyan portraits have kombinálod kind of őket. taken it over, and so the sound makes it really unique. All right, I got to call this out here. I know there's been some criticism in the past that our trailers and our gameplay and what we've shown so Rohadt far has not had enough szépítendő. owls. Okay, so here we Bagok. are at the Összes owlry. bagó We're itt looking van. directly at the Igen. owlry to show you all of the owls. It's a lot of owls. It's a lot of owls at the owlry. I love all the the fog owls. rolling down that. Great callback. Great call. No, I also love that as I one of my favorite things about just kind of going around on the outside of the school is that all those things that I see are places that I can go to, that I can visit. I just love that sensation That's knowing so that that is cool. real. That lovely Scottish Most jön a countryside. We're harcrendszer. kind of closing out our mini tour of No, ez az egyik fő ember a Mardekáros, és ez meg a Gryffindéles. Hogwarts, and again, it's but a fraction of this enormous castle. But we're closing it out here in the clock tower, so another recognizable location. Yeah. But this is where Crossed Wands, which is the Mantic. secret, not so secret dueling club is that the students have put together. Professors definitely know about it, but they think they're being clever. And it's run by this Ha ugyebár Lucan itten Brattleby ő here. fog majd He's minket in a younger tanítani year, but we kind of like that that he's running things. kombinációkra. Hello, Lucan. May I use the training dummy? Of course. I'll fetch it and give you a list of combinations to practice. Ready to have a try now? Az, amiről beszéltem a legelőtt, hogy ezért is kapsz XP-t, még achievementet, hogyha XY kombinációknak tanulod, és hogy mi hogyan. This is a really good opportunity to now jump into combat because really in the game this is going to be Ugyebár majd a csávó fogja mondani, hogy ez nem úgy működik, hogy csak megnyomod, mert ugyebár a kör, X, háromszög, stb. Kocka, hogy csak fogod nyomkodni, és akkor fogja lövöldözni. Mindenképpen kell a R2-es, és majd, ha megnézitek, a karakterodnak rá kell, hogy nézzem. the first time where you yourself get to learn about combat and combos in a big way and in a new way. For me personally, this was where the game like really starts to open up to the possibilities. Yeah. So we've set up a training dummy, and this is kind of an activity where you're supposed to execute according to kind of the iconography on the top. Now, what we see on the top is the Accio spell, followed by four what we just kind of lovingly refer to as basic shots. There are certain spells what the wizards kind of like use, just kind of fling. Andrew's using one now. And you trigger that by tapping R2 on your controller. So you can see in the corner R2.
So if you tap R2, that throws out a basic shot. But that R2 is also your gateway to all of the spells that you might slot. So if you hold R2 instead, you can see how the diamond expands. And if we let go, you see how it contracts? Yeah. And so if you hold it again, it expands. And so when it expands, then all the spells that you slotted while you're holding that button can now be tapped with your face buttons. Awesome. And not only that, but over the course of the game, you can gain additional spell diamonds, up to 4 additional ones, so that you can slot up to 16 spells, pretty much instantly. And then that helped us fulfill the fantasy of in combat, I need to be able to access things very rapidly. Yeah. And so you learn over the course of these events, how to juggle not just the spell casting, but also it reinforces an understanding of another feature of the wheel, which is their cooldowns. So as you're casting spells, just to make sure that you're not just kind of like repeatedly using one thing over and over and over again, you can see cooldowns on the spells that he's using on the wheel. And then as you progress through the game, there are different things that can affect things like cooldowns through your talents, different things that allow you to kind of like juggle and adjust and update those things. And so if you hold down R2 and you tap the D-pad, it will switch between your other diamonds if you've unlocked them. And that's how you access all those. Oh, man. It looks like we're about to get some action over here. Yeah. So this is a great way to kind of learn how to pull things together, so you pull those combos together. Here. Yeah. Tap, Accio, tap, tap, tap. Awesome. Well done, Andrew. And that's just against the dummy, but I mean... I'd say that's enough practice. You looked good out there. Thank you, Lucan. I say better to discover one's weaknesses during practice than during a duel. You'll be a fearsome challenger now. I think now we can take on something a little more challenging. It's going to shoot back. Now let's talk about some more features of the combat system. Hello, Lucan. Is the next round of crossed wands all set? Why, yes it is. I've got a great match lined up. Ready for another round? We're on a PS5 dev kit here, so we're going to be able to kind of pause the action and talk about what you're seeing on the screen, because there is about to be a lot going. Ugyebár ez csak szólójátékos, szóval nincs se co-op mód, se online battle, stb. Single. És ezek az, amit mondtam, hogy a házoknak vannak fő emberei, a mardekálnak, ugrabugnak, stb. Ezek lesznek úgy mondva, hogy a segítőid, mind a kóp társaid. Szóval most be lehetne őket hozni, és akkor ezek fognak majd a harcokba is majd neked segíteni, ha akarod, vagy nem. Vagy magad, vagy ő velük. Going on. Okay. All right, here you can select if you want to fight with somebody else, some of your classmates. But in this case, we're not. We want that action to feel a little more frantic towards you to really get you that sense of combat. So apparently you've got quite the reputation because they've got you up against 3 people. 3, off the jump. So I can explain this just because I know people are going to go into it, but we can probably just kind of jump in. So you're not the only one that has Protego and the ability to deflect. The enemies do too. Na ugyebár vannak itten színek neked, sárga szín, akkor egyik sárga, lila. Sárgát sárgául tudod megsemmisíteni, lilát a lilául. Ha ezt a mágiát használod, akkor csak is a sárga burokban lévő tudod valójában a burkot neki széttörni. A lilának a lila spelle, nem akár mivel. And we actually play with that when it comes to the spell casting. So you notice that there are different colored kind of shields around the different characters, and you also notice that your spells have different colors on them. So to help players understand kind of like the function. Ez az most előhozom a pókszenzort, a pókemberből. Ha ez megjelenik a fejed fölött, lehet, hogy ezt ki lehet kapcsolni, nem tudom, remélem, hogy ki lehet. Egy picit olyan érdekesnek mondanám, de ez arra szolgál, ha ez előjön neked, akkor valaki téged meg fog támadni, vagy hogy egy varázslat fog téged érni, és ezáltal te tudsz magadnak protégót, vagyis hogy te is egy ilyen burkot tudsz magad köré vonni, hogy ne téged
találjanak el, hanem kivéd, majd mindjárt lássátok. Other spells, we're trying to put them into brackets. So there are damage spells, there are force spells, there are. És ebben így visszaütöd valójában az, ami a avatár feje fölött megjelenik, az valójában segít neked, hogy varázsló fog téged érni. A másik azt, amit mondtam, a kombinációk, azt, amit mondtam, hogy rengeteg kombinációd lehet, ugyebár 16 varázslatod majd lesz, azt úgy fogod kombinálni, ahogyan te akarod, és minden egyes kombinációnál az, amit mondtam, hogy ez a kék csík töltődik föl. Ha ez feltöltődik, akkor csinálhatsz egy ilyen nagyobb finishing move-od, nagyobb varázslatot, nagyobb damage-e. Abból is van egyik, azt, amit már videóban láthattuk, azt majd meg is mutatom, egyik az ilyen fődnek dob, így jobbra-balra fog téged lóbálni és földre dob, a másik egy ilyen nagy erejű villám csap a földbe, és magyarán mondom, ketté szakítja az ellenfelet. Control spells. And so those things for the player, they wind up also being a color indicator for which actual spell to use to break the different shields that... Bizonyos varázslatokat, ha téged érni fognak, az legyen az bármi petrifikus totalus, az amikor egy ilyen kővédermet minden egyes varázslatnál majd ki fog jönni egy jel, hogy például a háromszöget nyomkod, a kört nyomkod, a kockát, és avval hamarabb tudsz kiszabadulni. Enemies can use. That way it rewards kind of like that close attention that you're paying on things. We've got this paused here now, and you can kind of see all the elements on the screen, the halo around the avatar's head, each of the different shields, to kind of give us a breakdown of what's going on. Give us a breakdown of different things that you're saying. So you notice at the top that we're kind of like calling out which enemy you currently have targeted and their level and health, and so as you target different characters, you'll be able to get that breakdown. The halo over your head, whenever an enemy is about to an attack, it's almost like you have a little bit of a sixth sense for those things that are coming. If you see the halo, it means there's an incoming attack, and if you tap the triangle button by default, then that you'll be able to deflect that attack that comes in and off with the protect. And I love that deflect where it goes off and like hits things up and kind of breaks things off walls too. But also, if you hold the button, then it doesn't just deflect. It also deflects and turns around with a counter attack stupefy that actually stuns the enemy. And you can use that even in your combos and stuff. So if you're focused on a character, and you're doing your thing, and someone else attacks you, you can actually turn that. Tudtok tárgyakat is rájuk dodobálni. Nagyobbat fog sebezni, logikus. Attack into the director attack on the person that you're comboing. Back into gameplay here. Éppen nézem, hogy a emberekből kiesik ilyen kék kristályfél, és az is tölti. You're just gonna pretty handily finish these other students off here. Win this duel. Look how fast it is. It's like a dance. Yeah, we really felt like in the movies, there's almost like a... Tetszik ez a kombináció, még hogy ilyen... It's kind of like a... There's this element of kind of like fencing from a very great distance, and there are a lot of things that we had to do with our controls and combat system in order to kind of capitalize on that idea that's pretty unique to the Wizarding world. Yes. Well, perhaps you should try that next time. The other duelists have already taken notice of you, but after that last round, they'll really have it in for you. You'd better keep practicing if you want a chance at winning, or at least surviving the next round. I'll let you know when we're ready. Kinézni a harcrendszer ilyen kombinációkat, de viszont a kombinációkat magad állíthatod majd be egy idő után, nem kell, hogy ez legyen, lehet That is more or less going to wrap it up for us for now, for what we wanted to show you. Character creator, tour of Hogwarts, and just that little taste of combat. But we didn't want to leave you without, well, maybe a little taste of something that we may show in the future, may show next time. So leaving the castle, going out here. Grafikája, tér, ugyebár a Roxford. More owls confirmed. Owl mail. There's the owlry again. Yes, all of the owls. But yeah, just heading out here again to show you, like, from Hogwarts,
to the world beyond Hogwarts. And Oh man. this is not somewhere where we're going today, Szép. but we will definitely be taking you in the Bejárható. future. Sötét erdő, tiltott rengeteg. A little glimpse at the scale of the castle back Lesz there. itt minden. All right, so szóval we're gonna wrap things up here, but rohadtul- I hope you guys have enjoyed everything that you've seen. But I think, kupám. James, you may have a few other questions here at the end of things. So Yes. while we're done with what we're showing on the gameplay side, I know there's a few things that you want to pick Alan and Boston's brains about. I would love that because there's a lot. Na idáig, hogy tetszik? All right, so Császár? some of these questions we did pull from the community secretly, but I did pull from the community. So, And also from, I mean, going through this, I Based feel like off of- yeah. you've come up with some things you want to talk a little more about. I'm Angol sure. streamerek elaborate között, on, 'cause vagyis we went through az, aki character Hogwarts-ul customization, foglalkozik, Hogwarts ő a itself, and egyetlen combat. So, olyan, aki akkora this nagy would be like kontentot for both of you csinál guys. belőle állandóan, hogy Will we be meghívták able őt to itt. go back and change our character? Hogy ő legyen az első, ki kipróbálja a játékot, So mind a not karakter. everything, but there are certain things with hairstyle, hair color, so kind of like core shapes, you know, like with the body and Valójában face not after. te itten azt ott kérdezte, és még fogja majd elmondani, hogy ugyebár a karaktert, ha te elején megcsinálod, te aztán majd a játékban majd lesznek fodrászok, és te aztán majd tudsz majd utána majd szabni, hogy máshogyabban nézzen ki a játék során, ha elején hosszú hajat csináltál játék közben, lehet rövid hajat például. the fact. Okay. But there are lots of things. There's kind of like a barber shop in Ja, Hogsmeade that you can go nagyon to. jónak of course, ígért, side of hogy there ezért hát are- majd azután majd a Change your hair color for holidays. talentokat is majd Oh my gosh, meg that would be so mutatom majd, a The game gíreket features is. a lot of appearance customization in it. So there's a ton of options Ezután there. majd But that's megmutatom in jobban. terms of like your character and stuff that you have, the character creator. It's like a smaller set of what you saw there. Okay. Oh my gosh. Awesome, awesome. Next question. What kind of leisurely activity can we do? Can we study with our free time? I mean, what will we be doing just hanging out in Hogwarts? Because Az, amit láttok itten, ez egy ilyen könyv, és fölötte lebeg egy ilyen régi pálca. Ezt megkapjátok, ha a Collection Edition-t veszitek meg. Igaz, drága, mert $300 vagy hogyan, vagy 300 euró, most nem vagyok benne biztos. Kaptak egy ilyen nagy könyvet, ezt a pálcát még fölötte lebeg és világít is. Ugyebár megkapjátok a játékot, az, amit a Deluxe-ben, de kaptok hozzá egy ilyen play doboz, ilyen gyűjtő collection, és kaptok hozzá, ha jól tudom, még egy ilyen kisebb könyvet, igen. as you progress through the game, there's a bunch of different missions that open up. Most of them are driven by different characters' personalities. You know, some of them want help getting up to hijinks, or some of them want to just. Az, amit említettem a videó folyamán, hogy te ugyebár te tanulsz egy XY varázslatot, te aztán azt majd fejlesztheted, hogy jobb legyen. Itt ugye mindegyik varázslatot tudod majd fejleszteni, hogy erősebb legyen. De viszont ott függ majd attól is, majd azt is fogja mondani, hogy a professzorokkal, hogy mennyiben lesz ő jól, vagy úgy logikus, hogy minden jóban lesz ő, akkor annál jobbat fogsz majd megtanulni. Szerintem itt majd úgy fogják majd megcsinálni, szerintem, mint például mostan vegyük a Witchert, hogy most egy bizonyos varázslatot fogsz tudni csak kimaxolni, és a többit az csak olyan fél maxra, szerintem, de ez csak én nekem a ötletem, mert elég fura volna, hogyha mostan van, itt tudjam, 16 vagy nem tudom hány fő nagy mágiál, és azt meg tudod tanulni mindent. Az egy ilyen picit ilyen fura volna. Explore secrets in the castle because there are new secrets in our castle to explore. And so, és so az, I amit think említettem, hogy minden egyes varázslatnál
kinyílnak új dolgok, de viszont a Roxfortban az, amit említettem, hogy majd rátérek újra, hogy egy bizonyos varázslat, azt, amit te megtanultál, a Roxfortban kinyit egy bizonyos ilyen rejtett helyet. Az legyen az a alaksortól kezdve, itten tudjam, tiltott, vagyis hogy egy elrejtett alagút, helység, katakombák, vagy bármi, szóval azért is néha jobban oda nézni, vagy elhatározni, mert minden egyes varázslatnak majd lesz itt én úgy mondjam, egy XY segítő része, hogy például megtanulod a lumoszt, akkor itt tudjam, le tudsz menni egy sötétebb helyre, ahová majd tudsz menni tovább, stb. Vagy a lebegtetés, stb. Vagy a magadhoz húzás, így. Szóval minden egyes spell valamire jó lesz. Minden egyes spell valamit majd fog neked kinyitni. There's a bunch of things to do, and when it comes to class, as I mentioned earlier, it's not just kind of like the mainline stuff. There are kind of like extracurricular assignments, some of which are optional, some of which are kind of like blockers for main mission. Kind of like you can't go on this mission until you have the spell, and then the spell is open, you know, the assignment and how you complete it with your professor. And so there are opportunities to study, so to speak, like with that. But they do all take the form of our mission structure. As you mentioned earlier. Wow. Let's get into some combat right quick. Do spells have different levels, or are they all equal? Do spells have different levels, or are they all equal? I'm trying to think of how to describe that. So each spell has kind of like its own core identity and what it does in the game with regards to both kind of like puzzling, world exploration, and enemy combat and all that kind of stuff. And then it's through the talent system. Right? When you go into that, it's kind of like each of those spells has ways to kind of like advance and grow and change. And as you spend talents, in some cases, it even changes like the way you approach the battlefield and things like that. So I'd say that's no more true than with like dark arts, for example. And as you go down that line and you kind of play around with those talents, it really does start to kind of like affect even how you approach combat and how you think about the battlefield. I won't be touching the dark art stuff, but I know many of you guys will be. Maybe on your second playthrough? Second playthrough, yes. Dark Hufflepuff coming, hashtag soon. I want to close off with this question, and this will be for everybody, and we'll start with Boston. With this game that you guys have been working on for however long and the excitement you guys have, what's one aspect of Hogwarts Legacy that you are excited for the fans to experience? Boston. I think I'm just excited for the fans to play through the world, specifically the castle, and maybe go read those books again. I hope that whether you're already a fan and love this game, or this is your first introduction into the world, I hope they just point at each other in the best way possible. And I'm just excited for fans to get to finally go to Hogwarts and feel like they can own it. Live there. I've lived there for 5 years. It's a great place to live. Official 5th year. It's really funny because I want to give a different answer and I will, but I actually feel like the most honest answer is really similar, because my favorite thing when running around, playing the game, and getting to know Hogwarts the way Boston knows it, because she knows the school and the lore better than I do, and thank God, right? Because you want the person architecting it to really know that. But when I rewatch the films or I'm rereading passages from the books, there's a different relationship to those things having played the game. And so it's really looking over the edge and seeing location. I'm like, oh my God, I'm right there. And in the movie saying, I know it's around that corner in the film. Like if you go down this way, there's actually a thing over here, and there's this person over here, and this thing happened, and it just adds all this richness to everything that you already love. And that's good, you're going to add your own story. So you know what happens around that corner because you did something. And then the quick answer, just to have something different, is I just love being on a broom. I just love looking at the whole world and just being like, okay, I can go there. Vantage point, There's just something exhilarating about it that feels very different in that kind of open air and on that thing. It just like, it's kind of incredible.
and wrapping it up, you know, for me, it's just bringing the community together with it and sharing those stories, because it is your story, and you are going to be writing, you know, this is your unique experience within this, and even within the things that are the same, it's going to be your unique experience. It's different from mine. It's different from, we're all approaching it from different places, and I think that's going to be really cool, the way that everybody brings those things together. All right, and that's everything that we have to show you today. I know maybe it wasn't everything you wanted to see, but it was a whole lot of stuff. Character creator, a little mini tour of Hogwarts there, just a small part of it, a little bit of combat. Kíváncsi leszek, hogy még karácsony előtt jöjjönnek egy ilyen havas része. Hogwarts Legacy releases on February 10th, 2023, and is available for pre-order now. But that's going to do it from us. We're going to leave you with a little something else, but for now, bye. Bye. Szóval így mind a játékot rohadtul várom, azon már el is már rendelve, szóval még megmutatok valamit. Pillanat, mindjárt mutatom is. Na, nézzük. Egy pillanat, ezt akartam megmutatni. Mindjárt visszakapcsolom, csak ugyebár a reklámot nem akarom belerakni. Na, bele is rakom ezt a kis videót. Így az, amit lássátok, a kis videót. Ez, amit mondtam, ez mostan volt Brazílban, és az, amit említettem, hogy a lényeket, lesznek lények, mit tudtok használni lovaglásról, röpülésre, vagy éppen harcra, az most lesz egy ilyen kisebb pár másodperces. Of the Grabhorn Mount summoning, which was way more wild than expected. I think that this is one of the coolest animations I've seen and definitely hits the mark on the lore side. And I'm also pretty sure that the box used to summon the mounts in the first place is something we saw in the State of Play. De ugyebár ezek a csodálatos lények, vagy hogy a varázslények, stb. Lesznek lények, mit nappal is be tudsz fogni, lesznek, még csak éjszaka tudsz majd. Szóval itt is majd lesznek questek, mit csak nappal tudsz, vagy csak nappal is, de lesznek, mit éjszaka tudsz. Na, de mielőtt itt vagyunk, ugyebár az, amit említettem nektek, egy pillanat, azt már mindjárt is. Mindjárt mutatom. Remélem kirakja, amit szeretnék. Igen, itt vagy. Nem ez. Na. Itt van, na. Lesz benne Dementortól kezdve, Pókoktól kezdve. Na, egy pillanat, mindjárt is át is rakom így. Így, na nézzük. Így. Lesz benne Dementor is, Pók is lesz benne, halálfalók is lesznek benne. Lesz benne minden az, ami a Harry Potterban volt, vagy nem volt. Szóval lesznek benne sárkántól kezdve minden. Valójában ez így fog kinézni, hogy elkezded, szévek, stb. És azt, amit mondtam, hogy így lesz majd szétoszva, hogy lesz rendesen a térkép, a karakterod, pálcád. A pálcádot tudod majd szabni, az, amit mondtam, hogy bizonyos pálcát majd fogsz tudni belerakni dolgokat, az, amivel vagy erősebb lesz, vagy nagyobb védelmetem. Ezt még senki se írta, vagy nem írtak róla. Szerintem ez lehetséges olyan lesz, hogy az, ami a tárgyakban van, hogy a durability, hogy eltörhet. Szerintem. De még nem vagyok benne biztos. Ability, küldetések, collection, stb. Ez a pálca, és ez a karakter. Ugyebár lesz seprűd,
Seprűt úgy fogod tudni fejleszteni, hogy lesznek ilyen röpülős kövesztek, ahol seprűvel kell majd repülni, és azt szerint tudod majd fejleszteni a repülést, hogy gyorsabb legyen, stb. Lesz állatkád is, és az, amit mondtam, hogy a ruhákat majd fogod tudni fejleszteni. Minden egyes ruha XY statot fog majd adni. De az, amit nekem nagyon tetszik, az ez. És ugyebár az, amit még kell tudni, hogy a ruháknál lesz rendesen, mint a többi MMORPG-s játékoknál, hogy szürke, zöld, kék, stb. Szóval ez is jó. Szóval a pálcádat fogod tudni rendesen szabni, vagy hogy milyen legyen. Azt még nem mutatták, még nem is mondták, hogy a pálcát hogyan, vagy hogy mi módon fogunk majd kapni. Na. Az, aki a Wizard World-re beregisztrált, annak automatikusan az, ami ott a pálca jött ki, azt majd azt fogja kapni. Na. Ez egyik, ez a talent. Minden egyes, ez amit mondtam, hogy ez a lövikorpus rengeteg dolgot tud csinálni, szóval az, amit mondtam, hogy egy bizonyos XY mágiát úgy tudod felhúzni, hogy itt én ugyan tanárokkal jóba vagy ebben, ezt tanultad, akkor mostan elkezded húzni, akkor jobb lesz, területére foghatni, vagy több ideig, vagy hosszabban tudod majd levegőbe tartani, vagy távolabbról tudod magadhoz húzni. Szerintem ez ilyen részlet majd lesz szerintem. Mondom, nekem a játék az rohadtul ott van, és azt, amit említettem, azt mindjárt mutatom is nektek, egy pillanat. Megmutatom nektek azt a videót, azt, amit említettem, egy pillanat. Mindjárt mutatom is, az, amit mondtam, pillanat. Ennél, igen, egy pillanat. Itt van, itt, igen, ezt hagyom itt, hogy lássátok, hogy mit akarok mondani. Az, amit említettem, a bizonyos XY levelet majd el kell érned, vagy pedig egy mágiát meg kell tanulnod arra, hogy te be tudjál majd jönni ilyen lakatolt helyekre. Ez is még ennél is világít. Lássátok? A Roxfordban bizonyos levelet el kell érned, hogy be tudjál menni. Ez az egyik hely, ahová majd elmehetsz, Roxmosba is elmehetsz. Szóval így mind rohadtul tágos hely lesz. Szóval ilyen, hogy erdőbe. Ittend mindjárt mutatom, mielőtt még lesz potion, ugyebár, hogy tudsz majd XY löttyököt gyártani. Ugyebár itt vannak a pókok. És ha jól megnézitek, itten háttérben itt láda, vagy pedig ezt most nem tudom, ez ilyen tojás vagy ládának néz ki itten, de gomba. Pók, emberek lógnak, szóval nagyon várom, mind a grafikailag rohadtul ott van, a táj is szép, zene is jó, mit tudnám én, Roxford kívülű. Jaja, és még ha már itt vagy, akkor még megmutatom neked komplettan az, amit mondtam. Pillanat. Ez mi neked mutatom, mindjárt. Pillanat. Mindjárt mutatom. Lásd. Powerful goblins and sinister witches and wizards, all willing to fight, even kill to... No, ez amit mondtam,
hogyha jobban fejleszted, akkor már XY módon több fajtát csináltad, területezik. Vagy úgy, vagy pedig mondom, hogyha megvárod, akkor mondom mindenképpen február vége, március elején mindenképpen egy játékot ezt kisorsolok mindenképpen, szóval az betonbiztos. Achieve their own goals. Lássátok, ha itt már fagyaszt is, tör is. In fact, there's an uneasy alliance between the goblins and dark wizards. You said you could get to the child when they came to Hogsmeade. That all you needed was a distraction. And use them. Az, amit említettem, amikor néztük azt a kombós részt a előbb a videónál, és azt, amikor mondtam, hogy az a csík, hogyha elmegy, az a kék csík, akkor van két ilyen finishing move-od. Mysterious, powerful magic your professors do. You can even use the mysterious, powerful magic your professors do not understand to obliterate your strongest foes. Ez a másik. Mixing and matching dozens of spells will let you define your combat style. On your path to become the ultimate duelist. A Incendio az csak egy ilyen tűzlabdát dobnak ki, de ez már on your path to become the ultimate duelist. Perhaps you'd be good enough to blast each other to pieces on your own. Style to allow you that be upgraded and specialized to allow for greater abilities for your mondtam ittent, hogy tudsz majd saját igen, lesz rendesen, lesz tavasz, nyár, ősz, tél, este, reggel, eső, szél, lesz benne ez minden, ez majd ebben a videóban lesz majd oda tekerém, és ez, amit említettem, ott tudsz csinálni, tudsz upgrade-ozni, és tudsz dolgokat beletenni. Itt én ugyan gyorsabban varázsolja, erősebb legyen, stb. Szóval lesz egy külön helyed, ahol te magad tudsz majd ültetni növényeket, ugyebár csak úgy fogsz tudni majd löttyököt keverni, lesz erre rendes házod, lesz erre rendes... Ebben benne van ittende. Chosen playstyle. Use a strong, even motion when cutting your ingredients. Potion herbál, az, amit te magad fogsz ültetni, XY időkül, hogy az készül legyen, hogy as you hone your wand skills, you can continue to further your magical education at Hogwarts, progressing your development as a witch or wizard. És ez, amit mondtam, hogy lesz Potion 5, de csak egyet tudsz majd használni, hogy itt tudja, most például a védekezésed jó, erősebb, de tudsz olyan, hogy erősebb varázslatod legyen. Potions that can increase your power when you need a boost. Grow and deploy magical plants to mob the battlefield and keep... És itt is az van a Discordon náluk, hogy ha a herbalógit is, ha fogod tanulni, stb., akkor a egyes bizonyos növényeket harcba is tudsz majd hívni, hogy majd segítsenek neked harc közben. Keep your enemies at bay. You can even unleash deadly mandrake seedlings to incapacitate unsuspecting enemies. In Beasts class, you will learn about a variety of magical beasts you might encounter, both at school and as you explore the world surrounding the castle and its grounds. The goal of today is to remind all of you how to maneuver on a broomstick safely. Learning and mastering broom flight is highly recommended so that you may travel. One of the most remarkable secrets of Hogwarts is known as the Room of Requirement. Ez, amit említettem, és erre kíváncsi majd leszek, erről még nem írtak, csak szétszedték a emberek a dolgokat, mert
XY dologért kellenek neki nyersanyagok. És mondták, hogy lesz dungeon, lesz ez, lesz az, tudsz a erdőből szerezni, stb. Erre rohadtul kíváncsi volnák, ha csinálnának egy ilyen kisebb videót, hogy mi hogyan fog kinézni, mind a alapanyagokkal, hogy mit hogyan szerzi, stb. You're introduced to this space that seems to sense what you need, and then... És ittent, ha már egy kinől, például ezt te el tudod venni, és ha újra ülteted, akkor órák mennek. De viszont valaki írta a Discordon, a Warner Bros.-nak a Hogwarts-os részén, hogy a herbalógit jobban fejleszted, vagy tanulod, akkor ezt fogod tudni majd lejjebb is vinni. De ez csak ott írták, stb. Szóval azt, amit ott írtak, akkor úgy mondom, de lehet, hogy valami lesz vele kapcsolatban, mert te ugyebár, hogyha herbalógiát fogsz tanulni, valamit rásegít szerintem. And provides it for you. Since you need to catch up to your peers, the room provides space for you to sow and harvest plants, brew potions, and upgrade your gear. A helpful house elf named Deke helps you discover vivariums that allow you to... És ez egy ilyen manónk, nem Dobby, és sokan írják, hogy a Dobbynak a egyik leszármazottja, de ez egy sima manó lesz. Nurture your own menagerie of magical beasts. What is it? Deke isn't sure. Only one way to find out. You can freely customize this space to reflect your personality and magical specialties. Magadnak kunyhó, kinézet, minden. Szóval így, hogy ilyen... Tényleg ilyen rohadt jó lesz. No, visszatérve a griffet. A fehér griffet, azt megkapod a játékba. Ez lesz... Idáig úgy írtak, hogy ez az egyetlen mód, mivel tudsz röpülni. De hogyha megveszed a Deluxe Edition-t, akkor megkapod a Testral montot és a fekete griffet is. Testral montot másképpen nem tudod megszerezni. Not everything you need on your journey is available at Hogwarts. You'll want to visit the nearby wizarding village of Hogsmeade, where loads of shops and vendors can provide you with the supplies you require. From potion ingredients and recipes. Tudsz Roxmorsba venni dolgokat, és éppen néztem minap, de tudsz venni recepteket is, ahogyan látom. Szóval sok dolgot tudsz vásárolni, hogyan látom receptektől kezdve, de hogyan látom eladni is majd fogsz tudni, szóval to seeds for magical plants, to all sorts of gear. But Hogsmeade also has its dangerous side. A band of dark witches and wizards, emboldened by the turmoil of the times, wander the village outskirts. No, láttatok a halálfalókot, szóval lesznek benne rendesen halálfalók, és you must avoid them or defeat them. As you explore, you'll find the world surrounding Hogwarts is alive with activity, wonders, and areas of unusual interest. As the school year progresses, dynamic seasons and climates will fill the sky with lightning or sunshine, or coat the ground with snow or rain. Unique wizarding hamlets pepper the countryside, each with vendors and residents who have stories to tell, and missions with which they could use your assistance. Be on the lookout for enchanting magical puzzles that may very well have been designed by Merlin himself when he was a student at Hogwarts. Magical beasts roam the lands outside the castle walls. Some have been corrupted by a mysterious dark magic, while others are at risk of poachers and their traps. If you're feeling benevolent, you can rescue them and restore them to health in the Room of Requirement. But there are dangers beyond your understanding in the world as well. Dungeons and vaults hold perilous threats and also untold rewards. Be careful where you choose to explore, as it may lead you down a darker path.
Master spells. Befriend new allies. Journey across a landscape never seen before. Uncover ancient secrets. Combat mystical threats. Learn long-forgotten mysteries. Become the witch or... Ez csak story játék. Ez csak story. Egy játékos, nem több játékos. Egy játékos. Kóp mód az csak annyi, hogy a játékban a házokból az ember segít neked, nincs multi benne. Nem tudom, hogy majd hozzá kell, vagy nem, mert ugyebár kapunk majd Battle arénát is, szóval lehet, hogy aztán egy idő után behozzák, nem írták, nincs hogyan mondjam, nincs kiírva, nem tudom, azt, amit tudok, és azt hiszem, hogy egyik játék az, ami ilyen, hogy nincs benne mikrotranszakció, szóval nem tudsz a játékba venni, itt én tudjam XY-t, hogy a legjobb legyen, stb. Szóval ez, amit tetszik. A másik, az, ami a PlayStation 5-ösöknek van, az abba jobb, aki PlayStation 5-ösön veszi meg, hogy egy queste és egy saját bóta rendelkezik majd estét, majd egy év után majd a PC-sek is megkapják, egy év után csak. De az, aki most veszi meg PlayStation 5-re, az automatikusan megkapja ezt egy annyival másabb, hogy lesz neki egy saját boltja, és rögtön egy kezdő questtel kezdhet. What wizard you want to be as you leave your unique mark on the wizarding world. Here, in Hogwarts Legacy. Mondom, nálom ez a játék, ez mindent visz, ez könyvtárba pihenget, mondom, amint lehet én már 7. amint megengedik és lehet, én már ezt játszom, szóval ezt mondom, első szerintem egy 24 óra biztos, hogy lesz, aztán mondom, február vége fele, március elején egy nyereményjáték lesz, egy Hogwarts Legacy-t lehet majd nyerni, az biztos, abban biztos vagyok benne. Szóval így, mint a játék rohadtul ott van, az nálam, az visz mindent. Egy játékos, de viszont látok benne DLC-get, hogyha számítsuk, akkor nagyon lehet ezt úgy mondva, hogy nagy lehetőség van benne, mert tényleg tudnak bele olyanokat rakni, ha még multiplayer-t is, ha csak a harcokat rakják be, hogy egyik adásról a másikkal tudjon. Rohadtul jól néz ki. Nekem a régi kártyámhoz képest most nézem, szóval rohadtul. Nekem a grafika, a táj, vannak benne bizonyos tájok, ahol tényleg olyan szép, hogy egyszerűen mesél. A esőrész, a éjszakai mód, mindjárt végig egyek pillanat. Mondom, amikor esik a eső benne, az nálam rohadtul ott van. Eső, Hogwarts, este, szóval nekem mondom. Nekem az is, hogy én inkább Harrys vagyok, mint Gyuri Urás, de viszont az, aki végignézte a filmeket, végigolvasta a könyveket, csak azért is meg fogja venni, hogy csak azért is az, ami a könyvben volt, hogy csak azért is elmenjen oda, csak azért is megnézze, csak azért is fölfedezze. Valójában térkép az nagy, egy kis részt kaptunk a térkép
szerepekből, szóval szerintem lesz mit csinálni. Szerintem, hogy egészet bejárjon. Lesznek rejtett helyek, ahol kinyithatsz ládát, lootot találhatsz, kinyithatsz questet, hogyha azt a rejtett scroll találsz, szóval így nem csak mind a story, de mind, hogy keresni is kell, hogy itt én ugyan valamit kitanuljál, megtanuljál, hogy nekem rohadtul tetszik. Én erre vártam szerintem. Azt mondhatom, hogy ugyebár rengeteget Warcraftoztam, egyik olyan játék, mit rohadtul vártam. Nagyon is. Egy picit csalódtam, hogy az idén nem adták ki, mert úgy volt, hogy az idén jön ünnepekkor, de viszont eltolták februárra, úgy volt, hogy januárban Dead Island 2-eset játszom, de azt eltolták áprilisra, szóval ez lesz szerintem az első olyan, hogy egy nagyon nagy kontentot szánok rá, hogy komplett, hogy a ruhátú, a építészetű, a spellektű, akármitű, az amit tudok, azt ki szeretném maxolni, főtöltöm, megmutatom, jó, nem tagadom, én szeretnék az elsők közt úgy, hogy lenni, mint a magyar streamereknél, akik ezt fogják streamelni, hogy a legtöbbet tudjam megmutatni valójában a nem titoknak. Szóval nagyon is minden egyes oldalt néz és a többi, szóval azért is mondom, csinálok egy ilyen kontentot. Az, amit szerintem újra ez lesz első olyan nagy játékom, mert gondolkoztam a Forspoken-on is, de nem fogott még meg engem össze-vissza, ugra-bugra, ez még az mind a grafika rohadt szép, tényes való, de nem. Ugyanígy vagyok a Kalisztóval, mert gondolkoztam, hogy igen, játszani minden így mind szép, minden, mert tényleg rohadt szép grafikája van, de most, ha most nem fog meg, most az, amit szeretem, az a pókembert mostan kezdtem el, és rohadtul élem, szóval nagyon tetszik. Szóval ezért is mondom, hogy ez jövőre, ez nálam, ez. Mondom, 4 ház van, mind a 4-et ki szeretném vinni, mind a 4 karakterrel szeretnék játszani, az beton biztos. Ugyebár 4 karakterrel, vagy hogy mind a 4 háznak a karakterivel szeretném a My Story-t kivinni, ugyebár vannak kérdések, válaszok, és az már te fogod majd saját magad majd úgy válaszolni, ahogyan te szeretnél. Lehet, hogy egyiknél átmondasz, a másiknál B fogsz mondani. Ez mondjuk rohadt szép a Roxmort, szóval így mind a grafika rohadtul tetszik, és ugyebár hosszú idő után ugyebár a Warner Bros. Hozzá nyújt a varázs világ, mert ugyebár a Harry Potteros játékok nem nagy pénzt hoztak, 1-es, 2-es hoztak a legtöbbet, aztán majd a többi az már alig, hogy hozott. Szóval így, hogy mind ennyi lett volna a Hogwarts-os streamből, azt, amit tudtam, ha bármi kérdés van, vagy hasonló, nyugodtan kérdezhetik, vagy bármi. Szóval mondom, ez mindenképpen ebből lesz egy nyereményjáték, az beton biztos. Az, aki a streamet fogja nézni, minden szerintem, az biztos, hogy utalom nélkül meg lesz itt, de játékot mindenképpen február végi, márciusban biztos, hogy lesz. Azt ott ki fogom írni, ahogyan megjelenik, elkezdem játszani mindent. Logikus, hogy egy Harry Potteros dolgot fogok majd kérdezni, vagy a játékkal kapcsolatban, azt majd mindent majd elmondok a stream közben, és akkor úgy majd föl lehet rá készülni minden, mert ugyebár nem olcsó játékról van szó, friss játék lesz, és az azért egy picit ember dolgozzon meg értene, szerintem.
Oké, és rendben, mondom, mindenképpen fogom ezt nyomni. Így karácsonyra a pókembert így fogom játszani. Az, ami most gondolkoztam a Devil May Cry-on, ugyebár van a Warcraft, a Dragonfly, játszottam bétát is, off-ba is, valahogyan így nem tudom, nem nagyon. Holnap munkától függ, hogy lesz-e még, estére van dolgom, de ha lesz is, szerintem a pókembert fogom mindenképpen játszani. Aztán az, amit majd akarok majd ünnepek közt, azt majd a Devil May Cry 5-öset szeretném, de az még nem is biztos. De ugyebár új gépen van, minden kellett törülnöm, stb. 3 olyan játékot törültem ki, mit ki akartam volna nektek játszani, stb. De ha azt megtalálom és be tudom újra is találni, akkor újra játszom azt nektek. Nem, de viszont, hogyha úgy van, akkor lehet, hogy akkor azt fogom majd ünnepek, mert ugyebár hétfőig dolgozok, aztán hétfő munka, kedden már nem biztos, és akkor ilyen hosszabbat leszek otthon, és akkor gondoltam, hogy akkor azt a Dead Islandot végig vinni, játszani, stb. Mert ugyebár jövőre a 2-eset azt mindenképpen szeretném játszani, csak azt elnyomták április, nem tudom, április 14-ére, és még azt, amit majd akarok játszani, jó, hogy így nem felejtettem el, arra kíváncsi vagyok a új grafikájáról, a Witcherre, arra, mert lát, hogy azt fogom játszani, nem tudom, így most éppen így eszembe jutott, mert most fog annak is a új Next Gen-es grafikával, hogy hogyan fog jönni, szóval azt mindenképpen, mert ugyebár a Witchert rohadtul szerettem, szóval lehet, hogy aztán azt fogjuk. PC-re nem jött? Mert én úgy tudom, hogy mindenre jött, ha jól tudom, nem? Akkor majd utána nézném, mert azt mindenképpen ki akarom vinni. Mert ugyebár a vámpíros része is megvan. Ó, csak konzolra? Ó, akkor semmi. Még ugyebár a Kaliszton gondolkozok, hogy játszom-e úgy, hogy nem tudom, így néztem rengeteg streamert még így, és valahogyan így nem. De még ha itt vagy, egy pillanatot kérek, mert valamit csinálok, egy pillanatot kérek. Még ha nem felejtem el, mielőtt, ha még itt vagy, mert ugyebár ígértem valamit, pillanat. Egy pillanat, azt akarom valamit, nem. Egy pillanat, valamit, nem. Írjál valamit, császára, megkéretlek? Oké. Isten hozott. Amit szerettél volna múltkor. Pillanat. Nincs mit. Használd egészséggel, ugyebár aktívan voltál is, a többi írtál is minden, szóval mondom így februárban
mindenképpen ezt nyomatni akarom. Ja, és még az, ami jövőre mindenképpen fogom, az a új Resident Evil, vagy új, a régi felújítva a 4-es. Azt mindenképpen azt ott. Azt ott. Nekem az összes Resident Evil között bárki bármit mondhat, mind a én véleményem. Én véleményem, szerintem a összes Bülla egyetlen olyan, mi ugyebár akkor állt át a Resident Evil arra a részre, hogy elkezdhetted már a fegyvereidet már tuningolni, és azt hiszem abban volt, azt hiszem először ilyen pajzsos dögök, ha jól tudom, de azt ott régen átvittem, és nekem azt mondhatnám, hogy összes Resident Evil közül egyik legjobb. Szerintem. És azt, amit még várok, remélem, hogy lesz, arról csak hír volt, nem tudom, hogy mennyire vagy a PlayStation 1-esben ott hol, az a Dino Crisis-t akarják újra remékelni, vagy remasterozni. Na azt rohadtul, az ha lesz, akkor az is egy olyan rész lesz, mert abban rengeteget játszottam annó. Na az rohadt jó. Ja, és ugye bármit játszani fogok, sokszor hangoztattam a streambe, hogy nem játszok horrolt. Resident Evil az más, de viszont még azt, amit várok, mert annó játszottam 1-es, 2-eset, az a Silent Hill. Azt várom. Azt rohadtul, azt ott rohadtul várom a Silent Hill-t. Az nálam az... Igen. Azt hiszem, hogy a 2-es bűjön, vagy 1-es, 2-es bűj, most nem tudom, de azt ott annó játszottam, na az aztán rohadt jó. Elnézést kérek, ezt nem akartam így. Ilyen reklám. Elnézést. Kettes? Akkor igen, akkor a 2-es. Na, azt ott rohadtul várom. Mondjuk mondom, hogy jövőre az, amit nagy biztos 100%-ra azt, amit fogok játszani, az a HOGWARTS és a Resident Evil. Az beton biztos. Aztán ugyebár jönnek. Még az, amit fogok játszani, az a harmadik, azt, amit várok rohadtul, az a Assassin's Creed Mirage, azt ott mindenképpen, azt is, szóval 3, és még nem erősítették meg 100%-ra, vagyis hogy mondták, hogy jövőre jön, azt ott csak egy kicsinkót játszottam, Sógornál, az a Ghost of Tsushima. Na azt várom, azt is fogjuk pergetni, az biztos. És ugyebár jövőre jön a Day Before, az, amit már nem tudom hány éve húznak, az hasonló, mint a Division, csak zombisba, és azt rohadtul várom, azt is, azt ott mondta. A Ghost of Tsushima az jön jövőre, 3 PlayStation játék jön jövőre PC-re, a Ghost of Tsushima biztos, és még jön még 2, de azt már a Day Before jön, aztán ugyebár jön a Dűne játék is, hasonló lesz, mint a Conan, szóval azt is kipróbáljuk, ha jön jövőre, azt mindenképpen. Még nem hallottunk ugyebár még semmit se róla, de viszont elvileg azt mondták, hogy 23-án az még a Wukong. Nekem a Returnál nem fogtam meg a... ugyan mondjam, nem fogott meg úgy annyira engem. Returnálban az, ami nem
tetszik, hogy ha most föltuningolod magadot, meghalsz, most kezdheted minden elő, olyan, hogy mint más streamét megnézem, hogy most azt játszott, de hogy mostan én nem. Vannak játékok, mi azt mondom, hogy jó, másnál megnézem, stb. De mint hogy játszom, azt nem. Olyan, hogy hát mint szép grafika, minden, stb. De nem. Alagyan nem. Például mint például van a Warhammer, az, ami most jött be, az amikor karakterra mész, mind szép, jó, minden, de nem szeretem azt a fajtát, és ott nem ógott meg. Igen, egy idő után azt, hogy mostan meghalsz, volt egy baromi jó fegyvered, most kezdjed előrük, kis puskávú, mostan fussad át egy másik dimenzióba, megint nem tudod milyen szörnyekkel, milyen fegyverrel, és ezt most eljátszol veled ezt a gép 5-6-szor, aztán egy idő után már, hogyan mondjam, leszarod. Mert egyszerűen még ha volnának olyan pontok, hogy megállsz, leszél veled, vagy bonfire-ok, vagy bármi, akkor azt mondom, még jó, még szép, még minden, de nem. Szép grafika, jó, minden, de nem. Nálam nem. Szóval mindig nem hiszem, hogy az a Returnal nálam lesz, szóval nem hiszem. Welcome to year 5 of charms. Now, this will be a crucial year in your education on the art of charm work. But I am confident you will take Egyik tanárunk a sármot fogja tanítani. The best way to practice is by dueling. We'll start with you two. Sötét mágiát, Time for a proper Hogwarts welcome. kivédését. Szóval így mind rohadtul várom ezt a játékot. Jövőre 3 fő játékot mindenképpen azt várom. Hogy aztán, hogy lesz, mi lesz az aztán majd. Mert ugyebár a Dűne is jövőre jön, ha jön. Az, ami hasonló lesz, mint a Conan. Szóval a Dűnét azt szeretem, a régi filmet, sorozatot néztem is, játékot is játszottam, na most kíváncsi leszek erre a Conanos túlélő Dűnére, erre rohadtul. Aztán még ha ugyebár jön sok új, jön az, amit még szemezgetek vele, nem szeretem azt a fajta játékot, de rohadtul szemezgetem, az a Pinocchio, de ilyen Souls-like játékba. No, még azt várom. Azt. It's the late 1800s, so while the common rooms and classes may be familiar, most of your professors will not be. However, you may recognize a few faces. All in good fun. Once Sir Patrick lets me join the headless hunt, Szóval I'll be mondom, right ez there with them. mindenképpen nálam ez Don't forget why I'm here, sir. játszik. You'll come to know this eclectic group of talented witches and wizards in class. Na jó, van a játékkal, még valami kapcsolatban, valami kérdés vagy bármi. Ja, azt ott várom én is. Ez itt egy ilyen dungeonok lesznek, én erre leszek kíváncsi, hogy lesznek a dungeonok benne. Erről csinálhatnának egy streamet, vagy egy ilyen játékot, hogy hogyan lesz, mert ez egy komplet dungeon, hogy most magad emész, vagy a társaddal mehetsz. Opinions differ as to how great a threat he really is. Ez az egyik ellenfelünk, ugyebár a goblinok lázadnak fő. Ranrock's loyalists are capable of so much more than people realize. The wizarding world of this era is fraught with dangers.
creatures corrupted téli by a harcok. magical force, powerful goblins, and sinister witches and wizards, all willing to fight, even kill, to achieve their own goals. Nem most. In fact, there's an uneasy alliance between the goblins and dark wizards. You said you could get to the Nem child van, when they came to Hogsmeade. kacok. Ha nincs több kérdés, vagy bármi, császármú bácsi használ egészségelem, moderáció, stb. Holnap stream, nem tudom, hogy egyezünk meg úgy, hogy estére, hogyha volna is csak későbben, akkor szerintem a pókembert fogom nyomatni, szóval azt is beszeretném fejezni, mert jó részhez értünk, szóval kíváncsi vagyok rá, mámom mindenképpen ezt akartam. Az, amit említettem stream közben is, hogy mindenképpen február végén, március elején Hogwarts Legacy játékot lehet majd nyerni. Azt majd a játék megjelenésekor mindent pontosítok, lesz rá kb. Majdnem egy hónapotok, vagy fölkészültek rá. Ugyebár nem egy régi, nem egy olcsó játékról van szó, szóval azért is fogom így majd megcsinálni nektek. Köszi szépen, nincs mit, neked is jó éjszakát. Ennyi lett volna márok. Köszönöm szépen Császárnak, hogy itt volt. Köszönöm szépen mindenkinek, ki velem tartott, legközelebb találkozunk. Akármilyen új dolog hagyjon, akkor még mindenképpen csinálok egy live-ot a Hogwartsról. Találkozunk legközelebb, mindenkinek szép éjszakát. Sziasztok!